Sziasztok, itt Ender Crash jelentkezik, és újra itt vagyunk a Call of Mini harmadik részével. Az előző részben nyertem egy meccset, és megvettem 3000 aranyé ezt az új öltözéket. Pedig a kék az jobban tetszett, mert az a kedvenc színem, de nem baj. Ha ezt is be lehet festeni, akkor befessük. Hát újra csöppenjünk is bele akkor. Na, ugyanúgy így nézzen ki. Nekem akkor is ez nagyon tetszik. Na, azt akartam én még megnézni, hogy mennyi ez a szám. 150. Ezt mutasd ezt a Scary Maskot. Nagyon pró, geci. Ez nagyon kutya. Azt a... Milyen búvárbenő. Ez is jól néz ki. De szerintem jobb. Ez inkább. Na hát akkor menjünk és nézzük tovább az a játékot. Még mindig ezen a szinten vagyok, mert mivel kell fejlődni és kell egy új pisztoly, azaz egy új fegyver, ezért magyar vagyok. Az ide van még egy magyar. New buy. Ez már megint itt van. New buy. Összecsapok még egyszer. Az igen. Nem tudom, már 4 szintűek vagyunk 3 videó alatt. 2. Szerintem ez kifagyott. Igen, kifagyott. Bocsánat, de van még kifagyott. Akkor nézzünk egy ilyen kingeset, ezt a királyosat. Nézzük meg, hogy milyen. Ja. Három perc. Na, most már jó. Szuper. Faka. Nem tud szabadulni nekem. Nem tud szabadulni, beszarsz! Pirosak a királyok, pirosak a királyok, pirosak a királyok, pirosak a királyok! New buy eddig izé volt, nem? Izé, Hey, te szarházi! Azt a kurva anyádat basznád szájba, te tetverékes cigány! Trókodott csicskát! Na, faszom! Faszom, én nem lősz! Az a jó, hogy még akkor át tudsz ugrani. Itt van, lőjük, lőjük, de lőjük!
bókálok. Megnyertük. Megnyertük volna. Én nem tudom. Slender 5 kill. Még egy kellett volna, és akkor... Mindegy. Ez is jobb. Kemények vagyunk még mindig. 20 000-szer meghaltunk. Ez jó volt, de én maradok még mindig ennél, mert ez nekem jobban tetszik. Nyóbány, látod? Nyóbány, most angol, bazd meg. Ezt én nem hiszem el, öcsém. Egyik percben angol, láttátok? Előzőben meg milyen buzis volt. Cső, jól nézek ki. Ó, first bar. Ez én voltam, aki megölte Bibi Ciskát. Ó, nyilván. Még el sem tudtam találni, figyeljetek. Annak már milyen fegyvere van közül? Aztán meg fegyveröcsém. Ez olyan igazságtalanság szegény gyerek, Levi, az csak én. Na, New Brian, gyere csak ide. Mint ez a gyerek, ezt nem is tudnám, mit kell nyomkodni, vagy nem látja. Engem lőjél! Hoppá, firstball kinyírt! Gratulálok a pisztollyal! Milyen pisztoly? Kár, hogy nem tud benne így ilyen gyorsabban menni, sprinteljé. Csira. Ó, New Brian, az meg kemény lesz. Piu, ezt lehet hallani. Picsú. Jó, azt hittem itt van, mert akkor kapott volna. Képkap. Képi-kopi. Meghalt volna. Meghalt, jó. Mögöttünk mi? Gyere! Kapott csak itt a headshotokat. Érdekes, Slender killer. Ezt lehet látni. Ez a csákó ölt már amúgy? Szegény, nem láttam tényleg. Na, ezt is én öltem meg, hát... Bocs, Benny GT, csak hát... Túl jó vagy. Nem mondom azt, hogy én, mert felét ő viszi le neki. Másik felét én. What the fuck? Na, ő nyírta ki. Ez az. Végre ő is nyír. Ó, kristály. Nem baj, de azt is mi vezetünk. Mondhatni. Miért rálőttem itt pű hátulról, csak nem én nyírtam ki. Jó, Brian itt fog újra spawnálni. Nem? Mögöttük? Bocs, Benny, de megmozdulok el a fászat, figyeled is. De ezek azért ők is erősek. Nem azért, de azért ők is jó. Megnyertük, öcsém, mi? Mi 8-at eléred a... Ó, én vagyok felül. Szép voltam. Evolve.
nyírtam ki, öcsém? Az 3-szor haltam meg. Ez azt jelenti? New Brian csak egyszer, nem értem. Jaj, bocsánat. Gratula Benny GT, te is nyertél. Neked is New Brian, hogy harcoltál. Neked nem, mert te béna voltál. Fúj, téged ki kéne törölni. Jó van, szerintem most kaptam egy fegyvert, nem? Ott van még egy 4v4. Na hát azt mondom, hogy elérkezett a vége. Köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot. Én Ender Crash voltam, sziasztok!